A Trónok harca óriási sikerén felbuzdulva egyre több fantasy könyvsorozat kerül megfilmesítésre az utóbbi időben. A Netflix egy igencsak nagyra törő franchise-t már beindított a Witcher sorozattal, amelyből az eredeti történeteken kívül már készül egy prequel és egy animációs sorozat is. Most pedig Lee Bardugo Grishaverzumára is szemet vetettek, melyből Shadow and Bone címmel a hírek szerint 2021 első felében debütál az első évad, amely minden jel szerint a következő igazán nagy dobás lesz a fantasy rajongókörében. Mit kell tudni az eredeti történetről, mielőtt a sorozatot megnézzük? Mik az aktuális hírek és hol tart most a produkció? És mit tesz mindeközben az Amazon, hogy kapjon egy szeltet a tortából? Ebből a videóból megtudhatjátok. Tartsatok velünk! Sziasztok! Üdvözlünk a Two Generations csatornáján, ahol a legjobb filmeket és könyveket vesszük nagyító alá hétről hétre, mégpedig két különböző generáció szemszögéből. Minden jellegű támogatást és visszajelzést köszönettel fogadunk. Tudjátok, az a 3 kis gomb a videó alatt. És kommentben megírhatjátok azt is, miről szeretnétek legközelebb hallani. A Netflix egy új nagyszabású fantasy sorozatot indít 2021-ben, Lee Bardugo Grisha trilógiája és a Six of Crows duológiája, vagyis egyelőre 5 kötet alapján. Ami a dolgot még érdekesebbé teszi, az írónő maga is részt vesz a munkálatokban, vagyis esélyes, hogy az eredeti könyvhöz hű adaptációt kapunk. Lássuk, mit kell tudni az írónőről és a könyvekről, mielőtt megérkezik a sorozat, és mik az aktuális infók a produkció jelenlegi állásáról. A szerzőről. Lee Bardugo a Grisha trilógia és a 6 varjú izraeli születésű írónője, marokkói, spanyol, orosz és litván gyökerekkel rendelkezik. Első könyvét, az Árnyék és Csontot úgy írta meg, hogy nemhogy trilógiára nem gondolt közben, de még abban sem volt teljesen biztos, hogy képes lesz befejezni a könyvet. Pár hónappal korábban még mozifilm előzetesekhez írt szöveget, amely munka ugyan jól fizet, szellemileg azonban annyira leterhelte, hogy képtelen volt munka után leülni, írni, vagy ha bele is kezdett valamibe, az első 1-2 fejezet után egyszerűen elvesztette az ihletet és abba hagyta. Végül úgy döntött, felmond és beállt sminkesnek ugyancsak a filmiparban. Egy interjúban elmeséli, milyen felszabadító érzés volt egy egész átdolgozott nap után leülni, írni, és rádöbbenni, hogy a kétkezi munka után az agya teljesen friss és készen állt a feladatra. Történet. A Grisha trilógia és a 6 varjú duológia egyazon univerzumban játszódik, de más-más helyen és időben. Így közvetlen kapcsolat nincs köztük. Ezért érdekes lesz megnézni, hogyan tehetik be a sorozatba párhuzamosan mindkét történetet. Lássuk, mit kell tudni az alaptörténetekről. Spoilerek nélkül. A Grisha trilógia főszereplője Alina Starkov, aki kisgyerekként a háború után árván marad, és egy másik árvával mállal összetalálkozva elrejti Grisha képességeit, félve, hogy elszakítják őket egymástól. A trilógia Alina útját kíséri végig, amint barátai segítségével szembeszáll a hazáját, Ravkát fenyegető sötét erőkkel. A történet egy egyedi világban játszódik, ahol a különböző természetfeletti erőkkel rendelkező grisák és a katonák válvetve harcolnak, miközben az ország trónjáért politikai síkon és komoly játszmák folynak, amelyekben sohasem tudhatjuk pontosan ki a barát és ki az ellenfél. A 6 varjú története ugyanennek a világnak egy másik részén játszódik, időrendben a Grisha trilógia után. A könyvben többször is vannak utalások a Grisha trilógiában megtörtént eseményekre, mint múltbéli történésekre. Ebben a sztoriban már jóval kevesebb szerep jut a grisáknak és a természet feletti képességeknek, és jóval több a találékonyságnak és a hétköznapi értelemben vett erőszaknak, lévén a történet középpontjában egy ketterdami utcai banda, a söpredék kisfőnöke, Kazbrekker, aki ugyan még nagyon fiatal, mégis meglepően agyafúrt és kérlelhetetlenül kegyetlen, ha kell. Ő és 5 társa, a 6 varjú, akik egy lehetetlen küldetése vállalkoznak a mesés fizetség reményében. Érdekességek. A Grisha trilógia oroszosan csengő nevei kapcsán az írónő azt nyilatkozta, hogy véleménye szerint mindnyájunkban határozott asszociációk élnek Oroszországról, még ha nem is jártunk soha ott. Ezeket az asszociációkat használta fel a Grishaverzum megalkotásakor, nem titkoltan azért is, hogy valami teljesen más helyszínt teremtsen a fantázia világának, mint más írók. A Grishaverzum könyvei jelenleg a Grisha trilógia, a 6 varjú duológia, a Nikolaj duológia, melynek a második kötete 2021-ben jelenik meg, a Szentek élete kötet, valamint jó néhány novella. Ifjúsági regényein kívül szintén hatalmas sikert aratott az eddigi egyetlen felnőtteknek szóló regénye, a Ninth House,
ami szintén sorozatnak készült, és aminek a megfilmesítési jogait az Amazon vette meg. Vagyis a rajongók nem csak egy, hanem 2 bárdogós sorozatnak örvendezhetnek hamarosan. Lee Bardugo csontekrózisban szenved, melynek következtében néha csak bottal képes járni. Ez ihlette a 60 rű vezérének, Kaz Breckernek a bicegését és félelmetes sétapálcáját, melyet igencsak jól forgat. Az írónő nagy Stephen King rajongó és énekes egy Captain Automatic nevű bandában, ami saját bevallása szerint geek rock zenét játszik. Összegezzük, mit tudunk eddig a hamarosan megjelenő Shadow and Bone sorozatról. A 8 részes első évadot nagyrészt Magyarországon, Budapesten forgatták, néhány jelenetet pedig Kanadában, Vancouverben. A sorozat kreátora, fő forgatókönyvírója és egyik producere is, Eric Heiserer, aki olyan produkciókban dolgozott már, mint a 2010-es Rémálom az Elmutcában, a Final Destination 5 vagy a nemrég bemutatott Bloodshot, de maga Lee Bardugo is aktívan részt vesz a munkálatokban exekutív producerként. Szereplők. A szereplői gárda szinte osztatlan sikert aratott a rajongók körében. Alina szerepében Jessie Maylie, az Éjjó szerepében Ben Barnes, Jaspert és Inest Kit Young és Amita Suman alakítja, míg Kaz Breckert Freddie Carter, Mal Oratsevet pedig Archie Renault. Véleményünket a szereplő kiválasztásról mi is hamarosan elmondjuk. A bemutatót eredetileg 2020-ra tervezték, a Covid-járvány miatt azonban sajnos lelassult a produkció, ezért egyelőre csak reméljük, hogy 2021 első felében elkészülnek az utómunkálatok, és a rajongók hosszú várakozásának végre vége lesz. A sorozat zenéjét sem valami kispályás zeneszerző írja, hanem a Greatest Showman-t és a 2018-as Robin Hoodot is jegyző Joseph Trapanese. Íme egy kis ízelítő a nemrég nyilvánosságra hozott főcímdalból. Véleményünk. Nori, azt mondtad, hogy a zenéje az nagyon tetszik. Nekem nagyon tetszik, igen. Kicsikét ugye egy ilyen keverék a Witcher meg a Trónok harca zenéjéből, szerintem. Igen. Nagyon. Emlékeztet egy kicsit mind a kettőre. Nagyon misztikus. Jó értelemben véve. Szerintem. Neked hogy tetszett a zenéje? Nekem hát jó, de most annyira nem bomba. Volt valami, ami nem tetszett benne? Vagy ami tetszett benne? Vagy valami miatt esetleg, vagy mi? Túl egyszerű? Vagy kéne bele ének? Vagy mi hiányzik neked? Hát egy icipici ének, meg az a sok Igen, azok a mélyek. Ebbe igazad van. Igen. Tehát nagyon sok cintányér csapkodás van benne. Most az elején még. De szerintem ezzel még fognak egy kicsit változtatni. Az amúgy nekem is feltűnt, ebben teljesen igazad, az nekem is feltűnt, hogy egy kicsit nagyon megszórták cintányér csapkodással a zenét, de hát valószínű, hogy ez még nem a végleges verzió. Igen, szerintem arra akartak volna kijutni, hogy kicsit ilyen epikus legyen. Epikus legyen, igen. Igen. Pompás. Szereplőkkel kapcsolatban nektek mi a véleményetek? Jó választás volt-e a szereplői gárda? Szerintem igen. Nekem nagyon tetszik a... Tehát mindenkivel okés vagy? Igen. Nekem Mal és Kaz Brecker megszemélyesítője még nem teljesen lopta be magát a szívembe. Valahogy nekem egy kicsit túl fiatal arcok. Tudom, hogy a könyv szerint fiataloknak kell legyenek, csak valahogy nem tudom, olyan kis tapasztalatlan az arcok. Nekem legalábbis, nem tudom. Én egy kicsit a Jessie Maylie-nél voltam egy kicsit szkeptikus, hogy ő ugye látszik, hogy ázsiai származású, és Alina ugye orosz, ott egy kicsit így gondoltam, hogy de szerintem jól fog teljesíteni. Nekem például ő abszolút olyan, amilyennek elképzeltem a Alinát. Igen. Mert például Lee Bardugo is mondta egy interjúban, hogy mikor jöttek a meghallgatásra a színésznők Alinának a szerepére, akkor azt mondta utána, hogy ha nem ezt a színészt veszik, akkor ő elment. Igen, mert neki elküldték az öt favoritot, ő nem nézte végig az egész válogatást, hanem aztán az 5 hát
legjobbat, aki az 5 befutó volt, azt küldték el neki, és abból kellett válasszon. És Jesse Manley volt Igen. akit kiválasztott ő a végén. Nekem szintén nagyon tetszik, tehát szerintem ő is nagyon jó. Ben Barnes az EU szerepében megint csak egy olyan választás, ami nagyon jó lehet, igen, mert ő neki megvan az érett kinézete, ugye az EU a könyvben nagyon-nagyon öreg igazából. De nem néz ki olyan de mivel varázsereje van, Grisha, ő egy hatalmas erejű Grisha, ezért természetesen nem látszik rajta, hogy milyen idős, de emberöltők óta él már is. Ben Barnesnak ez a sötét tekintete, a sötét szeme, van benne valami olyan ami úgy átadja az EU-nak ezt a belső sötétségét valahogy szerintem. Igen. Én mondjuk bízok Mal és Kasbreker színészeinek is, őket hogy hívják amúgy? Freddie Carter, aki Kast játsza, és Archie Lano, aki Malt játsza. Tehát bízok benne, hogy ők is jók lesznek. Egyrészt ugye a Heiserer, aki ugye az egyik Transformers mozinak is például írta a forgatókönyvét, nem kispályás. Igen. A zeneszerző sem kispályás. Ott van Leigh Bardugo, aki felügyeli az egészet, hogy ne legyen az a félrecsúszás, mint amik megtörténtek már egyes esetekben, hogy amikor teljesen elcsúsztak az eredeti könyvtől, és aztán reméljük, hogy jó lesz. Kedvenc karakteretek könyvből, Grisha trilógiából volt? Az Nikolaj. Nikolájt bírtad? Nekem is szerintem. Nikolaj, vagy pedig vagy az Éjúr. Igen, nem véletlenül készült Nikolájról is egy külön duológia. Igen. Mert azért az is egy... Nikolajt nagyon-nagyon bírtam. Az is egy nagyon érdekes, nagyon bonyolult személyiség, nagyon komplex személyiség, tehát aki őt eljátsza, őrá van már jelölt? Nincs még jelölt, ugye jól se őrá, se Weilandra nincs még. Na, tehát aki őt eljátsza, annak fel kell kösse a felkötni valót, mert az egy nagyon bonyolult személyiség, és hát nekem a Harry Potterből Piton professzornak hogy hívták már Alan Rickman. Alan Rickman jött eszembe, igen. Egy picit öreg lenne szerintem Nikolaj szerepére. Ő már meghalt, tehát ő már semmiképpen nem játszhatja, csak azt mondom, hogy... Tényleg meghalt? Persze. Már régen. Tehát ez egy ugyanolyan komplex szerep, mint Piton szerepe volt a Harry Potterben, amihez egy olyan színész kell, aki képes azt eljátszani. Amúgy szerintem ez a Freddie Carter, aki Kast játsza, szerintem tök jól eltaláltak, én pont így képzeltem el. Picit hasonlít Bill Skarsgårdra. Igen, tényleg. Picit, igen. Hát igen, Kasbrekerről ugye azt kell tudni, hogy ő egy gyakorlatilag utcán nevelkedett, a söpredék soraiban felcseperedett utcai gyerek fiú, igen, akinek a szülei meghaltak, és a bátyjával jutott Ketterdamba. Abban a világban, ahol a gyenge egyszerűen elbukik, ő úgy maradt életben, hogy muszáj volt erős legyen. Igen. Aki viszont szerintem teljesen még az Éjúr mellett teljesen eltaláltak, az Inesnek a szerepe, amit a Suman. Mint hogyha arra szerepet született volna szerintem. Nagyon érdekes volt, ahogy láttunk egy pár videót már róla, hogy mennyire komolyan veszi a felkészülést, mert ugye Ines kísértetnek nevezik, az a második neve, hogy kísértet, mert egy Grishák által készített cipője van, ami egy ilyen bőr cipő, ami teljesen rásimul a lábára, amivel fel tud mászni a legmeredekebb falakon is, meg a legsíkosabb falakon igen, is. És sosem hallják, hogy mikor jön, hogy honnan jön éppen. Igen. Úgyhogy kötéltáncos voltam. Van egy saját késgyűjteménye, ezt meg is mutatjuk, és ezeknek a késeknek mindegyiknek neve van, és az egyiknek az a neve, hogy Sancta Alina. A sorozatban a két történet, a Grisha trilógia és a hatvarjú története egyazon sorozatban benne lesz. Viszont ezek időben ugye egymástól eltérő időben játszódnak, egymástól eltérő helyen. És sok között nincsen egymáshoz. Sok között nincs. Hogy ugyanabban a világban játszódnak. Vannak olyan spekulációk, Redditen például, amelyek szerint esetleg megtudhatjuk, hogy hogyan sérült meg Kasbrekernek a lába. Vagy hogy mi történt, hogyan jött össze az egész söpredék.
ugye ez az utcai banda, addig, amíg a Grisha időben vagyunk, Grisha trilógiának az idejében vagyunk, addig esetleg a Söpredékről is megtudunk valamit, hogy lettek ők. Igen, banda. ezt mondta Leigh Bardugo is, hogy inkább egy ilyen prequel-szerűség lesz a hatvarjúból a sorozatban, hogy ott ismerkednek meg a főszereplők tulajdonképpen egymással még. Az egyik nincs is benne, ahogy már említettük. Azt nagyon érdekes lesz majd látni azért. Kíváncsi mivel az nincs benne a könyvben, ugye, hogy ők hogy jöttek össze. Igen, hogy megtudod a történetét minden egyesnek. Legalábbis most még nem olvastuk, eddig még nem olvastuk végig a hatvarjút, még csak az első kötetben vagyunk. És eddig még nem tudtuk meg, hogy igazából hogy találkoztak össze. Igen, érdekes lesz, nagyon-nagyon várom már. Bár már vannak visszatekintések. Úgyhogy elképzelhető, hogy a második kötetben például benne van, vagy az első kötet végén. Lehet. Na de minden esetre nagyon várjuk. A könyvet nagyon szerettük, a Grisha trilógiát. Úgy meséltem, hogy a nyelveket a sorozatban, tehát az ilyen rafkai nyelvet, meg a féldej nyelvet, ugyanaz az ember fogja csinálni, kreálni, mint aki a Trónok harcába csinálta a Dothraki nyelvet. Tényleg? Dothraki. Lesznek akkor itt azért komoly tapasztalattal rendelkező emberek, akik Már nagyon várom. tesznek róla, hogy ne legyen nagyon elkapkodva. Én meg nagyon várom az Amazonnak is Igen. a Ninth Az House is érdekes lesz. feldolgozását, mivel az is egy zseniális könyv. Tehát ne felejtsük el, hogy Leigh Bardugo New York Times bestselling író, akinek nagyon sok könyvét a bestseller listákon találhattuk már eddig is, és aktívan dolgozik a mai napig is, tehát írja továbbra is a könyveket. A Ninth House pedig első résznek van bemutatva már eleve, tehát azt jelenti, hogy ez egy sorozat, egy könyvsorozatnak az első része lesz, úgyhogy annak is lesz folytatása. De Leigh Bardugo szerintem nagyon egyszerűen ír, de mégis olyan úgy ír, hogy egyszerűen nem azt érzed, hogy van érzéke hozzá. igen. De Azt hogy érzed, hogy nem mesterkélt, nem erőltetett, hanem szabadon, folyékonyan Igen. Humorosan. folyik a történet, nagyon jó Humorosan. vicces beköpések vannak, amin tényleg az ember nagyon jó párbeszédek vannak, zseniális párbeszédek vannak benne. Úgyhogy Nagyon jó volt. hogy szokták írni a szellemesen. könyveket egyáltalán? nagyon sok író van, aki egyszerűen nekiül, és elkezdi írni a semmiből. Hát de min? Hogy? Gépen. Számítógépen írógépen. természetesen. Van, aki még író? De Leigh Bardugo azt nyilatkozta, hogy ő nem tud úgy írni, hogy ne tudja, hogy hova tart a történet. Ezért először mindig megcsinál, amúgy Stephen King is mesélt, hogy ő is úgy dolgozik, hogy először megír, onnan vette. nem is vázlatot, hanem egy ilyen kidolgozatlan, durvább verziót elejétől végig, amely egy pár hónap alatt kész van, egy-két hónap alatt kész van, megír egy ilyen durvább verziót, és utána kezdi el kidolgozni. Nekem nagyon tetszett, hogy felépítette ezt az egész világot, hogy olyan durva, hogy olyan sok minden van benne, amit így el sem tudnál képzelni, és mégis olyan élethű. Sikerült megteremtenie egy saját univerzumot, mint ahogy nagy elődei, Tolkien és J.K. Rowling és még sokan mások. Bár meg J.K. Rowling ugye még egy kicsit így Angliában volt, ő meg teljesen új ízébe. Épp ezt mondta, hogy azért szeretne, mert hogy nagyon sokan választották a középkori Európát, leginkább Angliát, Igen. vagy Angliához hasonló helyszíneket az ilyen fantáziavilágoknak, és ő pedig szeretett volna valami teljesen mást, és mivel ő egy negyed részben orosz is, ezért volt valami fogalma róla, hogy Oroszországban egyáltalán mik vannak, hogy néz ki, milyen a nyelv, és azt mondta, hogy mivel ugye az embereknek nagyon, nagyon erős jellegzetes elképzeléseik vannak Oroszországról, meg az orosz dolgokról, ezért ő ezt próbálta felhasználni, és az orosz nagy hidegek, az orosz nagy telek, az orosz embereknek ugye itt is van egy ilyen ital, mint az oroszoknál a vodka, ezt úgy nevezik, hogy kvász, amit a grisáknál isznak, és sok ilyen párhuzam van Oroszországgal, úgyhogy Teljesen egyedi. új. Igen. Egyedi. Nekünk nagyon tetszett mindenképpen. Ma nem fogunk értékelni, mert még nem jött ki a film, tehát akkor kell majd értékelni. Szerintem akkor csinálunk majd egy új videót teljesen, amikor megjön majd a film. Most ez egy ilyen filmváró videó, amikor várjuk a sorozatot,
és amikor a sorozat megérkezik, és megnéztük, akkor erre elolvassuk úgyis a hatvarjút is, akkor pedig szépen értékeljük majd az egészet, és összehasonlítjuk, hogy mennyire sikerült. Jó, akkor eddig annyit mondjuk, hogy a könyv jó. A könyv nagyon jó. A könyv nagyon jó. Akar mondani. Titeket pedig várunk legközelebb is egy újabb videóval itt a Two Generations csatornáján. Ha tetszett a videó, ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni és megnyomni a csengőt is. És írjátok meg kommentben, hogy esetleg mit szeretnétek legközelebb látni. Kövessetek minket Twitteren és Instagramon, és legyetek itt legközelebb is, amikor jövünk majd az új videóval. Addig is vigyázzatok magatokra. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!